Gondolom, én elindult? El. Gondolom, én rekordosok. Na, ez torkos volt, gyere az órára, gyorsan, gyorsan. Megrúgom, most már Nem fogod el, de ugyanúgy meg tudod ütni, ember. Ezt ugyanúgy meg tudod ütni. Nem igaz. De. A szájára, az meg. Fogadunk, hogy meg tudod ütni Ez ugyanúgy. lesz nyolcad. Hadd csak ide. Nem lesz. Hadd csak ide. Nem lesz, azt ugyanúgy meg tudod ütni, geci. Azt. Hát, még egyet felrúgok. Ez nagyot kapott most. Most ne basszám. Sose rúgok nagyobbat, vagy ütök. De. Pedig de. Hát sose. Hát nagyobbat rúgok meg ezt. Zéni. Zéni, így kell működni. Ennyi a csúcsapám.